Summa summarum, Magyarországnak az Európai Unióban nincs hosszú távú jövője. Én nem azt mondom, hogy holnap lépjünk ki, csak azt mondom, hogy a magyar kormány, hogyha volna felelősségről, már el kéne kezdeni gondolkodni, hogy hogyan tovább az unión kívül. Vagy ebben nem lesz maradás. Hát ezt akarom mondani, hogy mi a megoldás, ugye lehet mondani, hogy jó, persze fölveti a Jobbik a problémát, de mi a megoldás? Hát az államadósságra elmondtuk, hogy újra kell tárgyalni. Mi a megoldás erre? Hát két megoldás meg mondjuk. Egyrészt, ugye a Visegrádi négy, itt van ez a Visegrádi négyek. Miről szól az együttműködés? Évente egyszer-kétszer találkoznak, fölülnek egy hajóra, hajókáznak, beszélgetnek, kávéznak, aztán hazamennek. Hát össze kéne fogni ezeknek az országoknak, sorskás országok vagyunk, ugyanazok a problémáink, ugyanazok a gondjaink, és együtt kéne föllépnünk. Mert mit csinál az Unió? Kijátszanak bennünket egymás ellen. Hát ugyanazok a problémáink össze kéne fogni Közép-Európának a nyugattal szemben. Ez az egyik kitörés, a másik, meg a kelet felé kéne nyitni, amit az úr is mondott. Hát gondolom, elhiszik nekem, hogyha azt mondom, hogy én nem történelem tanárként, mondjuk Oroszország és Magyarország viszonylatában van bennem sok fájdalom, családi vonatkozásban is. De az egy óriási nagy hiba volt 1990-ben, hogy az orosz piacot hagytuk elveszni. Az munkahelyek százezreit szüntette meg. Százezreit Magyarországon. Az orosz piacot kidobtuk, és ugye hagytuk, hogy a németek meg a franciák bemenjenek a helyükre. Német bor az van az orosz piacon, magyar már nincs. És csak a bor, de konzervek és a többi nem sorolom, mindenki tudja. De nem csak Oroszországról van, hanem Ázsiáról, az arab világról. Ott jönnek fel ezek az országok, egyre nagyobb a fogyasztásuk, ott meg tudnánk jelenni a termékeinkkel. Ebből lehetne munkahelyeket teremteni, de így, ezzel az Európai Unión belül nem lehet. Itt bele van kódolva a rendszerbe az, hogy a munkahelyek Magyarországon megszűnnek. És még a harmadik csapdahelyzet. Hát ez is nagyon kényes, hát nem értem aztán a legtöbbet, amikor ezt fölvetem. Ez a demográfiai helyzet. Mert sok mindenről beszélhetünk, ha elfogyjuk, akkor mindennek vége. Ez dióhéjban a lényeg. És ugye itt a népességfogyás tekintve itt két egymást sajnos erősítő folyamatról kell beszélni. Az egyik az, hogy a magyar népesség fogy 1981 óta. Egyébként mennyire szimbolikus és mennyire beszédes az, hogy 1981 óta fizetjük az államadósságot. Ez a kettő egybeesik, mint hogyha a sors tényleg így mondaná, hogy figyelj már oda magyar, megdöbb lesz. Egy ideje fizetjük az államadósságot és fogyunk. Ez így sikerült összekapcsolni a sorsnak. 30 éve fogyunk, ilyen egyébként még békeidőben a magyar társadalommal nem fordult elő a történelmünk során. Én ezzel nem azt akarom mondani, hogy most békeidő van, sőt, pont azt akarom, hogy szerintem nincs békeidő. Mert békeidőben nem lehet, hogy egy társadalom ennyire folyjon. Itt bennünket pusztítanak ellenünk, ha nem is fegyverrel, hanem bankokkal, meg mindenféle más furcsa eszközzel, akár médiával, háború folyik. Mert az a társadalom fogy, amelyik nem érzi jól magát, amelyik folyamatosan presszió alatt van. És ezért fogyunk. Ez csak az egyik. Ennek még van egy másik folyamata is, ez pedig a cigány kisebbségnek a szaporulata. És amikor ugye ezt én felvetettem az országgyűlésben, hogy ezzel foglalkozni kéne, mert nem az a bajom nekem, hogy bárki gyermeket vállal, hanem az a baj, hogy a cigány kisebbség olyan módon szaporodik, ami mögött nincs társadalmi teljesítmény. Tehát sokkal több gyermeket vállalnak, mint amennyit fel tudnak tartani. És ugye én ezt oda bemondtam a parlamentbe, a parlamenti levegőbe, oda bekiáltottam az űrbe, és az Orbán Viktor oda fölállt, és azt mondta, hogy nincs felesleges élet. És hát hatalmas tapsot kapott a frakciótól, hogy micsoda erkölcsi magaslatok, ez, hogy nincs felesleges élet. Én nem azt mondtam, hogy bármelyik élet felesleges. Tehát ugye ő elmenekült egy ilyen erkölcsi irányba a probléma elől. De nem meneküljünk már a probléma elől, mert van-e, aki esetleg ezt cáfolni tudja, amit én mondtam. Magyarországon a cigány kisebbség sokkal nagyobb mértékben gyarapszik lélekszámban annál, mint amennyi a gazdasági teljesítménye. Én ennyire erről beszéltem. Ez cáfolja már nekem valaki. És ebben még ez se volna baj. Ez se volna baj. Ez se volna baj, de ebben az egészben az aztán különösen rémisztő, hogy én fiatal, hogy nem tudok olyan nagy tapasztalatokról beszámolni, de én azt látom, mégis, hogy fiatalkorom ellenére, hogy idősebbeket megkérdezünk talán, hogy még inkább így látják, hogy a cég... Ennél súlyosabb a probléma. Én azt látom, hogy a cigányságon belül a társadalmi beilleszkedésre való hajlandóság, képesség nem hogy javulna, hanem egyre rosszabb, egyre romlik. Egyre rosszabb. Tehát, hogy egy olyan
olyan tömegnő, robbanásszerű ütemben, amelyik képtelen elfogadni a társadalmi szabályokat, a életpálya modell általában két irányba hat, segélyeken eltengődött, és fizetéskiegészítést ki kell elmegyek bűnözni. Nagyjából ez a két életpálya modell kínálkozik. És visszajönnek a jogi lehetőségek. Hát igen. És ugye ebben egy állami kormányzati támogatást élveznek most már 20 éve. Mert olyan szociális támogatási rendszer van, hogy ösztönzi őket. Ők bizonyos értelemben és a cigányságra kell haragudni ezért. Hát mit csinálsz? Él a lehetőséggel. Hát ezt, ha megengedik, kéne tenni. Jogilag is megvan ezzel kapcsolatban a maga elképzelése, de azt mondjuk, hogy itt van a családi pótlék. Mi is szeretnénk, hogy gyarapodna a magyar társadalom, de azt mondjuk, hogy a családi pótlékot a harmadik gyermektől adókedvezményé kell alakítani. És azt jelenti, hogy legyen családi pótlék a harmadik gyermek után is, de adókedvezmény formájában, tehát az kapja meg, aki felelős döntéshoz, aki fent tudja tartani ezt a 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gyermeket. Úgy ez olyan jó erőben van, hogy ezt meg tudja oldani. Aki nem, az nem vállalja ennyi gyermeket, mert akkor az azt mondja, hogy én megszülöm, és te meg tartsd el. Ön meg akik itt ülnek. És még egy másik dolog, hogy ez egy nagyon óvatosan kell ezzel bánni, de én még azon is gondolkodnék, hogy esetlegesen a családi pótlék folyósításának a lehetőségét az életkorhoz kötném. Ez egy bizonyos életkor betöltéséhez. Hogy itt arról van szó, hogy 14 évesen már szülnek a cigány lányok, tehát nem csak az, hogy több gyermeket szülnek, hanem gyorsabban is. Tehát mondjuk egy magyar vállal 30 év alatt egyet, addig ők már 30 év alatt nem ott kettőt vállalnak, mert már 30 év alatt már a gyereke is szül. Ő már akkor nagyon van. Most ezen nevetünk, de ez a brutális valóság. Én most nem akarom elmondani, hogy milyen megdöbbentő számítások vannak arra, hogy ez mit fog jelenteni Magyarországon. És lehet, hogy valakinek ez a cél, de nekem meg nem ez a cél. Én nem akarom a cigányom, nincs nekem semmi bajom a cigánysággal. Hát a parlamentben, ugye amikor elmondtam ezt, akkor mindenki így rasszizmus, úgy rasszizmus. Sehol nem idézték. Ugyanebben a beszédemben elmondtam azt is, hogy a Jobbik baráti kezét nyújtja a tisztességes cigány embereknek, hogy tőlünk a tisztességes, betörős cigány embereknek nem kell félnie. Ezt hallottam valaki tévével? Sőt, akkor a testvéreimnek tekintem őket. Hát a híradóban nem nagyon játszottál. Jó, persze, vannak olyan internetes honlapok, ahol... És ebből a problémából pedig szintén nagyon látom, hogy a különféle kormányok és jelenleg is hogyan akar kitörni. Úgyhogy összefoglalva itt az elhangzottakat, nyilvánvalóan nagyon sötét és borús volt az, amit fölvázoltam, de én nem akartam most, nem azért, hogy nem humorista vagyok, hogy fölvidítsam önöket, hanem sajnos a valóságos helyzetről kell beszélnem. És az pedig ilyen. És az egészben az a legszörnyűbb és a legbosszantóbb, hogy egy kétharmados kormánnyal nézünk szembe. Tehát nagyon-nagyon kicsik, szinte a nullával egyenlőek az esélyeink, a lehetőségeink arra, hogy valami közbeavatkozzunk a parlamentben. Tehát, hát ki tudja, ki bírja ki még a következő választásokat, ugye? Tehát ez a nagyon komoly kérdés, hogy persze lesznek majd választások, ha esetleg az új alkotmány majd megengedi, de kérdés, hogy mikor, és kérdés, hogy kibírják az emberek. Azért a magyar társadalom amennyi bőrt már lehúztak a magyar emberekről, az már embertelen. Úgyhogy én arra kérem önöket, hogy helyi szinten is próbáljanak meg szerveződni, az érdekeikért kiállni, akár igenis ilyen civil akciók keretében, mert én nem nagyon látom, én azt látom, hogy az fog megmaradni, alapon maradni az elkövetkezendő években, aki képes megszerveződni, aki képes a saját érdekeiért kiállni. Aki nem, azt el fogják taposni. Vagy pedig elsődik egyszerűen a szélet. A szélet Kálmán terület. Én azt tudom ígérni, hogy a Jobbik ebben helyi meg országos szinten is minden segítséget megad, ahogy ezt a helyi elnök úr is megígérte. És azt is, hogy nyilván ez persze csak nekünk elég tétel, de azt is tudom át, hogy van megoldás. Tehát van megoldás. Tehát nehogy elhiggyék a bármit, hogy ezeket nem tudjuk megbirkózni ezekkel a problémákkal, az egészben ez a legbosszantóbb. Van megoldás. Van. Csak az egész helyzetben ugye az a beszédes, hogy akik az országot irányítják immáron 60 éve, azok nem Magyarország érdekli alapján ezek a döntéseiket. 60 éve. Jó, kell legyen az árszó, köszönöm szépen. Többen jelezték itt a sorokból, amíg itt kiben rohangáltam, hogy feltennének kérdéseket az elnök úrnak.
akkor aki szeretné feltenni a kérdését, akkor sajnos be kell város módszerrel, mert a mikrofon nem tudjuk továbbítani. Tudjuk, bocsánat. Akkor jelentkezzen, aki szeretne kérdést feltenni azt az úrsorokban. Jó, én még annyit fűznék hozzá, hogy aki meg nyilvánosan nem akarja a kérdését feltenni, annak a kollega visz papírt, mert azért itt a falnak is füle van. Úgyhogy nyugodtan kérjenek papírt. Nagyon szépen köszönöm. Én egyetlen egy dolgot szeretnék nagyon-nagyon kérni ettől a úgy mondom, hogy pártól, hogy ne engedjék meg ugye, hogy most lehetőség van az állampolgárságra határon túli magyarok számára. Ez mind nagyon szép és nagyon jó. Ezt engedjük meg. De én nagyon jól tudom, hogy a következő lépés az a szavazati jog megadása. Mert erre fog kimenni majd a játék. És én nagyon szeretném azt, hogy ezt nem adnák meg, mert akkor életünk végéig az Orbán kormány terhét fogjuk majd a nyakunkban nyomni, ez az egyik dolog. És az Orbán Viktornak volt egy olyan kijelentése, ami azt mondta, hogy nyugat felé hajózunk, viszont keleti szelet fújják. Én erre nagyon jól emlékszem, hogy ő volt az ember, aki a keleti piacot lezárta. Nagyon szépen köszönöm. Köszönjük szépen, hogy így betartotta az időt, és én azt kérném mindenkitől, hogy 2 percet azért próbálj betartani, hogy mindenkinek majd tudjunk szót adni. Köszönjük. Köszönöm szépen a kérdést. Hát az elsőben vitába kell, hogy szálljak önnel. Én támogatom a szavazati jognak a megadását abban az értelemben, hogy a listára szavazhassanak, csak a pártlistákra. Tehát egyéni képviselőkre nem nagyon lehetne megoldani, kire szavazna mondjuk a Csíkszeredai, melyik egyéni képviselőre, a Somogyira vagy a Zavarira. Tehát listára szavazhassanak még hozzá azért, mert én ezt nem attól teszem függ, hogy most ki van kormányon, most éppen aktuálisan ez kinek segíteni, ezek a tendenciák ide-oda mozognak. Ugyanúgy ott is olyan emberek, akiknek egy jelentős részének nincs állandó politikai véleménye, hanem arra fog szavazni, akitől több jót lát, vagy akik több jót ígér nekik sajnos. Jelen esetben ennek megvan a veszélye, csak én mégis azt gondolom, számomra ez egy olyan nemzetstratégiai későbben nem akarok aktuál politikai szinten mérlegelni, hanem azt mondom, ez egy elvi kötelességünk ezeknek az embereknek megadni. A másik, viszont abszolút egyetértek önnel, Orbán Viktor valóban azt mondta, hogy nyugatra hajózunk, de keletről fúj a szél. Én nem is olyan akarok nyugatra hajózni, hova? Tehát már eleve nekem itt sem stimmelt, abban igaza volt, hogy keletről fúj a szél. Ki is ment keletre, elment Pekingbe, vagy Moszkvába tárgyalni Orbán Viktor, talán a híradásokból erről lehetett hallani. Segítsenek már nekem, mert én ott ülök a parlamentben ugye minden héten, nem tudom, mi történt Pekingben, mi történt Moszkvában. Hát van itt valami informátor. Nem, semmi. Általában... Egyetlen dolgot mondhatok? Persze. Amikor esetleg a Mullert és a Szolgut nyertékgáznak a konfliktusa miatt ment ki tárgyalni Moszkvába. Sok minden miatt, persze ez volt az egyik ok, mert ugye a reptér, a Malé, vannak itt orosz ügyek, de ugye általában amennyire én nézem a írásot, hogy egy ország vezetője kimegy egy másik ország vezetőjével találkozik, utána úgy szokott, van egy sajtótájékoztató, ott kijönnek mind a ketten és elmondják, hogy erről beszéltünk, arról beszéltünk. Hát Pekingbe kiment, Orbán Viktor Kínába, ugye most néhány éven belül a világ vezető hatalma lesz, átveszi Amerikától is a stafétabotot. Nem tudjuk, hogy Orbán Viktor hol járt, de elfogadta valaki, hogy egy portással találkozott csak, vagy nem tudjuk. Tehát ez engem megdöbbenni, ez azt jelenti, hogy mennyire vesznek bennünket jelen pillanatban komolyan. Kiment Moszkvába, ott pedig mi történt, a két szóvivő, tehát Szijjártó Péter meg az oroszhoz fölvéhet tartott egy sajtótájékoztatót, és külön-külön, ami ugye azt jelzi diplomáciai, hogy hát nem vagyunk jóban. Tehát lehet, hogy ő szeretné, hogyha a keletről fújna, ami nyugati hajónkba a szélre, vagy vitorláiba. De jelentően Orbán Viktor alkalmatlan arra, hogy a keleti fordulatot megtegye. Talán emlékeznek rá, hogy néhány év, amikor még ugye az MSZP kormány volt, Orbán Viktor azt mondta, hogy az oroszokkal így kell vigyázni, úgy kell vigyázni, mert majd jön ide a Gazprom Levitába, barakja leszünk, meg minden rossz keletről jött. Össze is veszett az akkori orosz nagykövettel. Talán emlékeznek, egy elég komoly szóváltásuk volt. Hát mit gondolt? Nem lehet sértegetni valakit, és már pedig egyéb módon nem segítség már. Ez így nem fog működni. Úgyhogy sajnos azt látom, hogy a Fidesz kormány keleten nem veszik emberszámba, vagy nem veszik tárgyaló partner, mert azért oroszok is, a kínaiak is, akik büszke nemzetek, meg van is mire, ugye már hatalmak, és azt mondják, hogy hát még egy éve még nem tisztán támos, mit akarsz tőle.